Sziasztok! Üdvözlünk titeket az Édes Pillanatok podcast műsorába, Dia, Viktor és Lilla társaságában. Azért hoztuk létre ezt a podcastet, hogy egy kis betekintést nyújtsunk nektek így a cukrász és csokoládé világában, és a mai témánk az a csoki kóstolás lesz Lilla vezetésével. Köszönöm szépen, hogy megint meghívtatok, és nagyon remélem, hogy ízleni fognak a csokikkel készültem. Szeretném, hogyha mindenből egy kicsit kóstolnánk, úgyhogy hoztam kakaóbabot is, és aztán mindenféle csokikat, étcsokit, tejcsokit, fehér csokit, nem tudom, hogy már itt beszéltünk az előző részben, hogy kinek mi a kedvence, remélem, hogy igen, azt is hoztam, úgyhogy remélem, hogy mindenkinek lesz majd a végén egy kedvence, és majd érdekel is a véleményetek, hogy melyik ízlet a legjobban, és miért. Hát nagyon izgatottan vártuk, hogy végigkóstoljuk veled ezeket a csokikat, úgyhogy... Ez lesz a kedvenc részem. Igen. Igazából megnyugtatni szeretnélek benneteket első körben, meg mindenkit, aki néz minket, és majd esetleg otthon csokit kóstol az alapján, amit most itt fogunk beszélgetni, hogy nem kell senkinek, nem tudom én milyen diploma, vagy szakértő, vagy nem tudom milyen háttér ahhoz, hogy tudjon csokit kóstolni. Mindannyian tudunk csokit kóstolni, hiszen gyerekkorunk óta az életünk része a csokoládé, és hogy senki ne érezze magát kényelmetlenül, hogy ő most nem tud valamilyen ízjegyeket meghatározni, vagy szóval nem kell ezt ennyire feltétlenül szofisztikáltan megközelíteni. Más az nekem is, amikor zsűrizek egy csokoládét, ott sokkal elmélyültebben, sokkal koncentráltabban kell az adott mintával vagy csokoládéval foglalkozni. Nekem is van olyan, hogy csak kedvem van enni egy kis finom csokit, és akkor nem szoktam ezen ennyit gondolkodni én sem. Úgyhogy arra biztatlak benneteket is, hogy legyetek nagyon nyitottak arra, hogy esetleg izgalmas új ízeket fedeztek fel, de hogy ne féljetek attól, hogy nem vagytok elég jók, vagy nem elég jók az ízlelőbimbóitok ahhoz, hogy megtapasztaljátok ezeket az ízeket. Higgyétek el, hogy nagyon-nagyon jó csokik léteznek, és azokat válogatjuk ki így közösen ide az Édesváros kínálatába, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy mindegyiknél fogjátok érezni, hogy ez miért is annyival különlegesebb, mint a bolti tömegtermékek. Úgyhogy nem tudom, szerintem... Igen, szerintem első körben, hogyha elmondanád, hogy hogyan is, tehát hogy mik a lépések, mondjuk egy csokikostán, és akkor utána majd szerintem belemeltünk a gyakorlati részébe. Jó. Egyébként most ellentmondok saját magamnak, hogy az előbb a zsűrizésről azt mondtam, hogy nem mindig úgy kóstolok csokit én sem, mint hogy zsűrizek, de a zsűrizésnél is az első kérdés, amire válaszolnunk kell, amikor egy ilyen nagyon hosszas elemzést végzünk egy beküldött termékről, hogy ízlik-e vagy sem. Mert igazából itt dől el minden. Lehet bármilyen jó minőségű kakaóból, készülhet bármilyen nagyon részletes és nagyon tudományos folyamaton keresztül az a csoki, hogyha nekünk az nem ízlik, akkor mi azt a csokit nem fogjuk még egyszer megkóstolni, nem fogunk belőle venni, nem fogjuk ajándékba odaadni senkinek, mert nekünk nem ízlett. És ez egy nagyon szubjektív dolog. Ez egyébként bele van építve a zsűrizésbe is, úgy hívják, hogy kalkulált szubjektivitás, tehát hogy a szubjektív elem is bekerül úgymond a pontszámba, meg aztán a tudományos része is, ami már egy kicsit ilyen az agykutatással összefüggő kérdéskör, hogy milyen ízjegyeket hol és hogyan érzékelünk, vagy milyen ízjegyek, milyen komponensekből állnak, de ezekben nem kell nekünk belemenni. Igazából tényleg az a fontos minden kóstolásnál, hogy van úgymond egy zsigeri, evolúciósan egy ilyen zsigeri reakciója az embernek, amikor bármi a szájába kerül, ez most hülye hangzott, amikor bármit megkóstol, hogy ugye, hogy mérege vagy ehető. Ez evolúciósan, ez innen ered, hogy a másodperc tört része alatt az agyunk jeleket küld a nyelvünkön található ételről, hogy ez biztonságos-e vagy veszélyes. Ugye általában például a keserű íz, az kifejezetten a mérgező dolgok, általában a keserűek voltak, a mérgező bogyók, vagy növényeknek a levelei. Az egy jelzés a növény részéről,
ugye az egy védekezési mechanizmus a növény részéről, és egyébként a kakaónál is ez egy nagyon érdekes dolog, hogy a friss kakaó gyümölcsöt, amikor leszüretelik a fáról, akkor azt körülveszi egy ilyen nagyon édes gyümölcshús. Az nagyon finom, az állatok is nagyon szeretik, a majmok például, vagy a Madagaszkáron a lemúrok kinyitják, és elszopogatják, és a kakaóbabot viszont nem eszik meg, mert az nagyon keserű, nyers állapotában. Azt kiköpik a földre, ahonnan utána egy új növény tud belőle kinőni. Tehát ez a természetnek a saját védekezési mechanizmusa ez, hogy keserű, azt nem fogod megenni, mert azt gondolod, hogy az mérgező. Nem mérgező, meg lehet enni a nyers kakaóból, csak nem finom. Úgyhogy ez a zsigeri reakció, ez mindenkiben benne van. Az, hogy ízlik vagy nem, általában már az arckifejezésből lehet tudni, amikor még meg se fogalmazódott szavak szintjén a fejünkben, hogy most nekem ez ízlette vagy nem. Én ha adok neked egy csokit, amit te még soha nem kóstoltál, és mondjuk lehet, hogy mondjuk egy 100%-os étcsokit, ami neked egy teljesen új dolog, meglepődsz, az fog az arcodon látszódni még azelőtt, hogy el tudtad volna dönteni, hogy ízlette neked vagy nem. De ezt lehet befolyásolni? Tehát, hogy mit érzel hirtelen, nem tudom, keserűnek, ennek a fokozatait, tehát, hogy ami szokott lenni, hogy vizet kell inni előtte, meg stb. Tehát, hogy mi kell ahhoz, hogy ezt objektívan tényleg meg tud ítélni, vagy milyen hibákat lehet elkövetni egy kóstolásnál, ami miatt nem azt fogod érezni, amit amúgy kéne érezned. Igen, hát lehet segíteni azt, hogy minél több ízt kiérezze, minél jobb legyen az ízélményed, hogyha például nagyon erős parfümöt használsz, akkor az befolyásolja a szaglásodat, és ezáltal az ízlelésedet is, hogyha dohányzol, hogyha előtte ittál egy erős kávét, vagy alkoholt fogyasztottál, azok mind zsibasztják, egy kicsit tompítják az ízlelőbimbóknak a működését, tehát ezekkel, vagy egy nagyon csípős vagy fűszeres ételt ettél, az ugyanígy. Tehát ezeket érdemes kerülni. És mit kell enni ahhoz, hogy viszont pont, hogy kitisztítsa ilyen értelemben az ízlelőbimbóidat? Mi a zsűrizésnél egy ilyen ízesítés nélküli kukoricapolentát szoktunk akkor erre van megoldás. enni, de ez úgy nem finom. Kukoricapolenta? Igen, tehát gyakorlatilag igen, kukoricadara ilyen nagyon folyósra kell főzni, nem szabad se sót, semmit tenni bele, és ugye ennek az a lényege, hogy langyos állapotban, hogyha így kanalazod egy minta között, akkor ugye a langyosság és ez a szemcsésség a nyelvről le tudja így tisztítani. Tulajdonképpen a cukor és a kakaóvaj lerakódik egy idő után, és akkor elfárasztja az ízlelőbimbókat. A szaglást, azt kétféleképpen is lehet frissíteni, és ez fontos is, mert a szaglásnak majd meglátjátok, hogy nagyon fontos szerepe van. Az egyik nagyon egyszerű, ez mindig mindenkinél ott van, itt ezt a részt, a csuklónak a belső felületét kell megszagolni. Hogyha nem használ az ember parfümöt ezen a területen, hanem csak így van a keze, akkor ez a te saját illatod. És ezzel tulajdonképpen le tudod nullázni a szaglásodat egy alap szintre, ahonnan már felfrissülve tudsz újra más dolgokat megszagolni, ez az egyik trükk. A másik pedig, hogy kávészem, tehát egy kávészemet, hogyha azt megszagolsz, az is semlegesíti nagyon jól a szaglást például. Wow. De miért pont a kávé? Tehát az a lényeg, hogy csak valami intenzív víz, vagy kifejezetten a kávénak van ilyen hatása? Nem tudom. Kávéhoz ennyire nem értek, hogy ennek mi de működik. És amúgy még az ízlőbimbókat, ha nem főzöget az ember magának polentát, mert nyilván miért főzögetne, akkor ugye víz, és akkor érdemes nem túl hideg vizet inni. Lehet buborékos víz, tehát a szénsavas víz az azért jó, mert ugyanígy a buborékok segítenek, a szemcse helyett a buborékok segítenek letisztítani az ízlelőbimbókat, és azért, hogyha túl hideg, akkor ugye a hidegben megdermed a kakaóval, és akkor nehezebb lesz eltüntetni, tehát érdemes szobahőmérsékletű, meleget nem kell nyilván, de mondjuk, hogyha valakinél van egy langyosra hűlt, valamilyen nagyon enyhe gyógytea például,
akkor tehát mondjuk egy kamilla tea, vagy valamilyen gyógytea keverék, akkor az is nagyon jó semlegesíteni, tud anélkül, hogy befolyásolná az ízlőbimbókat. Úgyhogy Nekünk ezeket... most szobahőmérsékletű víz van. Teljesen megfelelő, úgyhogy alapból szerintem jók vagyunk így az induláshoz. Van egyébként valamilyen szabályrendszer, hogy milyen csokitól kell indulni, és mivel zárni? Gondolok itt, hogy nem tudom, az ilyen alacsonyabb kakaótartalmú, vagy tejcsokitól, nem tudom, 100%-os étcsokig. Én azt gondolom, hogy volt nagyon sokáig egy irányzat, ami nagyon hasonlított a bor kóstolásnak a műveletéhez, ahol ugye ott is úgy van, hogy a fehérektől mennek a testes vörösborok felé, tehát hogy az édes és a száraz, tehát hogy volt egy ilyen irányzat, és akkor ez alapján ugye úgy jönne, hogy akkor a fehér csokit előbb, aztán a tejcsokit, és aztán az étcsokit, és akkor minél magasabb kakaótartalom. És aztán egyébként ez már változott szerintem, mert hogy nagyon érdekes megtapasztalni a fordított irányt is, hogy elkezded egy 100%-os étcsokival, és akkor fokozatosan emeled a cukortartalmat. Teljesen más, hogy ugyanazt a sort, ha mind a két irányból végigkóstolod, akkor az adott egyes elemei a sornak más milyenek lesznek, mert befolyásolja azért, akárhogy is iszol, meg letisztítod a nyelvedet, az érzékelésed, az emléked az előzőről, az befolyásolja azt, hogy édesebbnek tűnik jóval egy tejcsoki, hogyha előtte egy étcsokit kóstoltál, mint hogyha a fehér csoki után kóstolod a tejcsokit. Szóval, hogy ezzel szerintem lehet inkább játszani, nem hiszem, hogy érdemes ilyen kőbevésett szabályokat követni. Amire persze érdemes figyelni, hogyha mondjuk valamiben nagyon erőteljes ízesítés van, mondjuk csilis, vagy a kávés, vagy valami Sós olyan karamell. fűszer, talán az szerintem nem annyira vad, inkább az ilyen nagyon fűszeres, vagy nagyon erőteljes ízvilágú, vagy az ilyen viszkis, vannak ilyen viszki hordóban érlelt csokik, ezek nagyon intenzívek lehetnek, ami után nehéz már vagy a ilyen virág, valamilyen, nem tudom, levendulás, vagy ilyesmi, tehát aminek ilyen nagyon intenzív aromái is vannak, azután nehéz valami mást, egy semlegesebb csokit kóstolni, akkor nem biztos, hogy annyira ki fog jönni annak az íze. Tehát érdemes ezeket a végére hagyni, vagy tényleg a csilis, csípős, ilyesmit azt a végére hagyni, és a simákkal kezdeni inkább. De szerintem ez egy nagyon izgalmas játék lehet, és amit kifejezetten szeretek, hogyha nem egyedül kell kóstolni, hanem meg lehet osztani másokkal, mert akkor nagyon érdekes figyelni, hogy ugyanaz a csoki máshogy ízlik mindenkinek, és más lesz a kedvencünk, és más dolgokat fogunk belőle kiérezni, és ennek a szubjektivitásnak szerintem ez a szépsége, hogy attól függően, hogy nőttünk fel, milyen ízek vettek minket körül az eddig életünk során, az befolyásolja nagyon-nagyon azt, hogy egy adott csokiban milyen ízeket fogunk tudni meghatározni, mert csak azt tudjuk meghatározni, amihez van valami kapcsolódási pontunk, tudunk valamire asszociálni, eszünkbe jut róla valami korábban tapasztalt íz. Úgyhogy teljesen szokatlan ízt kóstolunk meg, akkor azt nem tudjuk hova kötni. Tehát, hogy az sokkal nehezebb akkor szavakba is önteni, szerintem. Szerintem mi már készen állunk, hogy valamilyen a nyálelválasztás. Egyébként azért is fontos, hogy beszélgettünk előtte, mert az agyban már elindultak a folyamatok, és a száltokban már biztos érzitek, hogy a nyálelválasztás az aktivizálódott, azok az emésztőenzimek már ott termelődnek, úgyhogy igazándiból minden készen áll arra, hogy a te szervezetetek a csokoládét befogadja. És ezek mind Bean2Bar csokik? Így van, nagyon szuper kis manufaktúráknak a csokoládéit fogjuk most megkóstolni, úgyhogy ez azt jelenti, hogy kis mennyiségeket gyártanak, kis szériás termelés, és többségében akár ilyen kis családi vállalkozások készítik ezeket, tehát, hogy nem tonnaszám gyártott termékekről van szó, hanem kisüzemi csokoládék, és
ez azzal is jár, hogy nagyon közvetlen kapcsolat van a kakaófarmerek és a készítők között, tehát nagyon sok információt megtudhatunk a készítőktől, akár tőlük személyesen, vagy az oldalukon, vagy a csomagoláson keresztül arról, hogy honnan is érkezik a kakaó, amiből ez az adott csokoládé készül. Szuper, hát. Jó, nem tudom, hogy én hoztam Mhm. kakaóbabot is. Ugye ez így néz ki, ilyen kis mandula méretű körülbelül. Itt van. Ja, jó. Itt Aha. hoztam neked is. Köszi. És már csak ha megszaglázta az ember, így önmagában is elég csoki. Ugye ez pörkölt kakaóbab, ami ugye szárított állapotban érkezik a készítőkhöz, tehát a farmon már elég sok lépésen átmegy a kakaó, mire a készítőkhöz jut. A szüret után a kakaóbabokat fermentálják és szárítják, és így szárított állapotban érkezik meg a műhelyekbe, és az első lépés a műhelybe az a pörkölés. Ez egy nagyon fontos lépés, mert azok az elsőleges ízjegyek, amik a fermentálás során kialakulnak a kakaóbabokban, azokat a pörköléssel lehet kibontakoztatni. És itt hogyha a specialty kávéval valamennyire képben vagytok, akkor nagyon hasonló a hozzáállás, hogy ott is ugye nagyon általában enyhén vagy gyengéden pörkölnek, azért, hogy a lágyabb, gyümölcsös, virágos ízjegyek megmaradjanak. A csokoládénál is ugyanez van, hogyha enyhén pörkölünk, akkor a gyümölcsös ízjegyek dominánsak tudnak maradni. Minél magasabb hőfokon és hosszabb ideig pörkölnek, annál inkább egy ilyen pirítós, vagy karamell, csokisabb, mogyorósabb ízjegyek kerülnek előtérbe. És ez a célja a túlpörkölésnek, vagy a nagyon pörkölésnek, hogy ilyen ízjegyei legyenek, vagy van valami más praktikus oka is, hogy... Az ipari tömegtermelésben ott nem is csak, hogy erősen, hanem ott nagyon durván erősen pörkölnek, ami azt jelenti, hogy egyrészt a baboknak akár szénné is ég, vagy hát megég, és annak az azért van, mert ugye ott összeöntik a kakaóbabokat mindenhonnan, ahonnan vásárolnak, és teljesen eltérő az alapíze azoknak a kakaóknak, lehet, hogy nem is mindegyik megfelelően volt mondjuk fermentálva, vagy feldolgozva, és hogy ez az egyenlőtlenség az ízjegyekben, ezt így tudják úgymond kiegyenlíteni, hogy inkább egy kicsit szénné égetik, mert ugye utána majd cukorral meg vaníliával ezt egy kicsit el tudják fedni, ezt az égett ízt, és lesz egy ilyen csokis ízű csokiuk végül is. De akkor ezeknél nem erről van szó. De itt ezt a nagyon erős pörkölést semmelyik készítőnél nem tapasztaltam. Lehet az, hogy valamilyen intervallumon belül kicsit erősebben pörkölnek, hogy ezek a kicsit pirítottabb, magvas ízjegyek kijöjjenek, de soha nem égetik el. Tehát, hogy az biztos, hogy... Egyébként, amikor a teljes kiörlésű csoki készül, ott annak más a pörkölése, mert hogy ott, mármint, hogy ilyen baktérium, a héjon, ilyenek ott számítanak, gondolom, hogy az egy nagyon speciális termék, mert alapvetően a csokoládéba a héj nem kerül bele, tehát ami én itt félig meghámoztam egyet, ez a héj, ezt eltávolítják a pörkölés után. Egyébként maga a pörkölés is fertőtlenítő hatású, tehát azért annyira magas hőfokon pörkölnek még a gyengéden pörkölők is, hogy a patogéneket el tudja tüntetni, tehát 100 fok fölé megy. De amikor a héj rajta marad, ott tényleg az csak egy olyan tehát hogy ott tudni kell tényleg, hogy honnan jött, és egyébként tehát ugye a rózsavölgyinek van egy ilyen teljes kérdési táblája, a madagaszkári Akasson farmról, ott kifejezetten amit tudnak, hogy ehhez a táblához fogják felhasználni, az egy egészen más, vagy sokkal részletesebb lépéseken megy keresztül, tehát többször átmossák,
és máshogy készítik el azokat a kakaóbabokat, amiből ez a teljes kiölésű készül, pont emiatt, és be is vizsgálják laborban, hogy biztos, hogy ne legyen rajta semmi, de ezt ugye bármelyikkel nem lehetne megcsinálni, vagy hát nem tudod biztosítani, hogy tényleg emberi fogyasztásra úgymond vagy biztonságosan alkalmas. Úgyhogy sikerült meghámozni, nagyon ügyesek vagytok. A héjat egyébként nagyon sok mindenre föl lehet használni, tehát úgymond egy zero waste, mert például takarmánynak, ilyen mulcsnak, tehát a kertbe ki lehet szórni, nagyon jó a talajnak, tele van nagyon jó anyagokkal, illetve ami nálad van kis csomagolás, Gergő, hogyha azt felmutatod, például a papírba is bele lehet tenni. Azok a sötét foltok, igen, akkor konkrétan így van, ez a csokokádnak ez a merített papír csomagolása, ahol ezt a kézműves papírt dúsították fel a kakaóhéjjel, és ugye igazából mindegyik csomagolás egy picit más, mert ahogy éppen belekerülnek a héjak, úgyhogy például erre is lehet. Sőt, már kísérleteznek azzal is, hogy ahogy a kávézacból ugye lehet készíteni ilyen poharakat, vagy tehát ilyen egyszerhasználatos tányér poharat, a kakaóhéjjel is már kísérleteznek, hogy ez ugyanilyen módon egy ilyen lebomló étkészlet alapjául ezt is fel lehet használni, meg papírt, tehát hogy rendesen még többet, hogyha tesznek bele, akkor ilyen füzetborítót én már láttam, tehát hogy ilyenre is fel lehet használni. Szerintem kóstoljátok meg! Tehát ugye a kakaóbab töret most már, ami nálatok van, az ugye 100% kakaó. Ugye ennek nincs cukortartalma, és a kakaónak a minden jótékony hatású hatóanyaga benne van, magas a magnézium tartalma, és a teobromin tartalma, ami ugye hasonlít a koffeinre, de egy sokkal gyengédebb, enyhébb, élénkítő szer tulajdonképpen, nem okoz függőséget, nem pszichoaktív anyag, tehát nem lehet betépni a kakaótól, bármennyire is szeretnénk, vagy néha úgy érezzük, az inkább a cukor, a glükóz szintünknek az ingadozását jelzi, hogyha egy kicsit elszédülünk a sok csoki után. Egy nagyon kellemes, hosszantartó energiaszintet tud biztosítani a kakaó. Egyébként az ősi népek, tehát az azték maja népek, például a katonáknak volt egy ilyen kis szütyő az oldalukon, amibe kakaóbabot vittek magukkal, amikor harcba mentek, mert ettől az volt az energiaszelet. Ez volt az energiaszelet, igen, a harcba. Úgyhogy ez tényleg működik, illetve nagyon jótékony hatása van a különböző boldogsághormonokra, amiket így szeretünk emlegetni, ugye az endorfin, szerotonin, oxitocin, dopamin, ezekre mind serkentőleg hat. És finom is. És ez egy nagyon jól pörkölt jó kakaóbab, amit hoztam, egy nikaraguai farmról származik, a csokokárt pörkölte, és hogyha egy jó kakaóbabot jól pörkölnek, akkor az nem lesz keserű, egyébként egy ilyen olajos mag végül is, hiszen nagyjából a fele kakaóvaj, és a másik fele a kakaó massza, tehát így áll össze maga a kakaó, és igazából egy nagyon finom, ropogós, olajos mag, tehát egy ilyen snacknek is, vagy ilyen más magokkal keverve, meg a szalványokkal keverve is egy nagyon jó kis uzsonna lehet például belőle. Egyébként én szoktam így édességvágycsökkentésre alkalmazni otthon, hogy egy ilyen pár szám kakaó babtöretet, ez mondjuk nem ennyire jó minőségű volt eddig, de hogy tényleg én is észrevettem, hogyha ilyen nagyon durva cukorkívánás van, akkor egyébként tök jól ki tudja így egyensúlyozni. De hol lehet ilyen kakaóbabot venni, pláne így pörköltem, de naturál állapotban? Én mindig a készítőktől közvetlenül veszem, mert ugye itt is azért nem annyira érzékeny, mint a kávé, de a friss pörkölés azért érződik itt is, tehát hogyha már az ilyen bioboltos kakaóbabtöretek általában fene tudja mióta ott vannak azokban a kis tasakokban, sokkal keserűbbek. És ott
előszeretettel a nyerset szokták árusítani, ami ugye nincs megpörkölve. Na most ott egyrésztről a pörkölés hiánya miatt a mikrobiológiai kérdéskör is egy kicsit necces, hogy mennyire tényleg biztonságos. A másik pedig, hogy ezek a nagyon finom ízjegyek nem alakulnak ki, mivel hogy nem pörköltük meg a kakaót. Ugye mindig azzal érvelnek, hogy az antioxidáns tartalma magasabb, ez sem teljesen igaz, mert vannak olyan antioxidánsok, amik pont a pörkölés hatására nő meg a számuk, tehát hogy ez sem feltétlenül állja meg a helyét, és tényleg ízben viszont általában sokkal inkább jönnek a keserű vagy kesernyés ízjegyek egy pörköletlen kakaóbabból, mint a pörkölt. Úgyhogy én mindig arra szavazok inkább. Szuper. Akkor egy pár szóban elmondod nekünk? Hogy... még mindig nem mondtam, hogy hogyan kell csokit. Hogy hogyan kell. Igen. Persze. Igazából amit én követek, az az, hogy minden érzékszervünket vonjuk be a kóstolásba, mert akkor lesz egy nagyon-nagyon komplex, teljes élmény belőle. Úgyhogy szerintetek mi az első érzékszervünk, amit be tudunk vonni? A szemünk, így van. Tehát érdemes, mielőtt gondolkodás nélkül betömjük a csokit, érdemes egy kicsit megvizsgálni. Ugye megnézhetjük a csomagolását, ezeknek általában gyönyörű, szép és nagyon kreatív csomagolása van. Úgyhogy elolvasgathatjuk, hogy mi van ráírva, milyen információk derülnek ki belőle, szóval már ezzel tudjuk készíteni magunkat arra, hogy mi milyen csokit fogunk kóstolni. Szerintem ez egy nagyon fontos dolog. És utána a csoki felületét is érdemes megvizsgálni, hogy milyen színe van, színárnyalata, ugye itt most többféle van egymás mellett, azt össze tudjuk hasonlítani, hogy melyik sötétebb, világosabb, többféle étcsoki, hogyha van, akkor azoknak is érdekesen lehet látni, hogy nem minden étcsoki egy picit más árnyalat. Hogyha egy étcsoki fekete, attól óva intenének benneteket, mert az egyértelműen az égetés, tehát a túlpörkölésnek a jele. Sötétbarna, de mindig egy kicsit egy ilyen lágy, meleg barna, egy ilyen vöröses barna árnyalat, és nem fekete. Úgyhogy erre mindenkit így emlékeztetni szerettem volna. Lehet rajta látni, hogyha nem megfelelően volt tárolva, hogyha egy kicsit ilyen matt, fehéres réteg alakul ki rajta, az azt jelenti, hogy egy kicsit túl meleg helyen tároltuk a csokit, ettől még ez teljes mértékben fogyasztható, ehető, tehát nem penészes, úgyhogy ettől nem kell aggódni. Picit lehet, hogy szárazabb érzete lesz, vagy lassabban olvad fel, vagy kicsit ilyen kréta-szerű az állaga először, de amikor hagyjuk megolvadni, akkor teljesen ez rendbe jön, tehát hogy tényleg nyugodtan kóstoljátok meg akkor is, hogyha picit ilyen mattabb a felülete. A megfelelő tárolás az egy ilyen 16-18 fok közötti sötét, száraz, hűvös helyen, úgyhogy nem kell hűtőbe tenni, de azért ne is az ablakba tegyétek, arra rásüt a nap. Tehát, hogy érdemes egy kamrába, vagy egy hőforrástól távol eső szekrényben tárolni. Mi lesz a következő érzékszervünk szerintetek? A szem után szerintem én az orra mennék tovább, vagy a tapintás. Hallást most kihagynám. Miért hagynád ki a hallást? A roppanás. Hát nem hallod, ahogy hív téged a kakaó? Várjál, de. Hát itt ordít, hogy Viktor. Nem, viccelek, szoktam mondani, hogy hív minket a csoki. De kell törni akkor? Igen, tehát, hogy akkor meginvitálnálak, hogy ezt így pattintsd itt a mikrofon előtte. És ugye minél magasabb a kakaótartalma, tehát az étcsoki fog a legélesebben pattanni. Meg gondolom itt is meg lehet nézni, meg tudod nézni, hogy igen, nagyon éles, egy szép éles egyvonalba kellene eltörnie. Jaj, bocsánat. Ez mindig előfordul minden kóstolón, semmi gond, élvezd ki nyugodtan, kicsit nyugva a szemed. Lesz összehasonlítás. Miután elmondod, hogy hogy kellett volna. Igen, a legdrágább. Nem baj, akkor még egyszer jó kell majd úgy ülni. Igen. Szóval mondjuk egy fehér csoki, az sokkal nehezebb, ugye, tehát annak majdnem, hogy hideg helyen kell lenni ahhoz, hogy egy ilyen pattanva törjön. Tehát igazából ez tényleg csak az érzékeink bevonása. A csokoládé minőségére ez nem információ, mert minden bolti forgalomban kapható csokoládé temperált csokoládé. Ez azt jelenti, hogy egy megfelelő szerkezet kialakult a csokoládéban, és úgy
szilárdult meg, hogy ilyen fényes felületű és pattanva törik. Ettől még lehet, hogy borzalmas kakaóbabokból készült, tehát hogy ez a minőségre nem indikátor, viszont az, hogy megfelelően lett elkészítve és megfelelően volt tárolva, arra tudunk ebből következtetni, meg egy ilyen kis vicces trükk. Akkor a harmadik érzékszervünk, szerintetek? Most jön a szaglás? Még mindig nem? A tapintás. Tapintás. Igen. Ugye, hogyha kezünkbe fogjuk a csokit, akkor szép lassan elkezd elolvadni, és nyomot hagy a kezünkön, vagy a kezünk új lenyomatot hagy a csokin. Hát én annyi időt nem hagytam neki. Ez ugye azért van, mert a kakaóvaj 34 fokon olvad, és ugye a testhőmérsékletünk ennél egy pár fokkal magasabb, úgyhogy egyébként a szánk belseje az egy tökéletes hely a csokoládé megolvasztására, de egy temperált csokoládé egyébként lassabban olvad meg, tehát egy picit a temperálás az megemeli ezt az olvadáspontot. Itt is megint ott egy fehér csoki sokkal hamarabb meg fog olvadni, mert abban sokkal kevesebb a kakaóvaj. Itt a tapintásnál ugye a felület, hogy mennyire sima, sejmes, érdes, ugye persze, ha van valami rászorva, akkor nyilván érdes lesz a felülete, itt a törésvonalat is meg lehet vizsgálni szintén, hogy vannak ilyen mexikói stílusú szemcsésebb csokik, azoknál még a cukorkristályok is láthatóak, az egy nagyon érdes felület lesz szemben egy ilyen nagyon krémes csokoládéval. És a tapintásra majd még vissza fogunk térni a kóstolásnál is, hiszen a szánk belsejében, a nyelvünkkel is a szájérzet, az a tapintásnak az érzékeléséhez kapcsolódik, hogy ezt így kétféle módon is meg tudjuk vizsgálni. És akkor a negyedik. Akkor itt jön a szaglás. Végre jön a szaglás, és akkor hogyha benne vagytok, akkor egy ilyen kis trükköt szeretnék veletek kipróbálni, vagy megmutatni, hogy megnézzük, hogy mennyire fontos a szaglás, mert ezt ugye kicsit elszoktuk mismásolni szerintem, de hogy érdemes megpróbálni, hogy mennyire rossz, hogyha nincs szaglásunk. Úgyhogy válasszál bármelyik csokiból, meg ti is ott választatok magatoknak egy csokit, még ne edd meg. Igen, most már figyelek. És az lesz a feladat, ne szagoljátok meg, Nem. az lesz a feladat, hogy mondjuk a felét harapjátok majd le, és amíg a szátokban van a csoki, addig fogjátok be az orrotokat, szájon keresztül lehet lélegezni, most így nagyon viccesen fogtok kinézni, nyugodtan. Igen, és addig tartsátok így, amíg el nem olvadt a csoki a szátokban, és figyeljétek meg, hogy éreztek-e valamit, vagy hogy milyen ízeket. Milyen ízeket éreztek. És hogyha úgy érzitek, hogy elolvadt, akkor elengedhetitek, és egy nagy orron át egy nagy levegőt kell venni. Sok íz akkor jön, amikor egy kis levegőt is beengedsz. Igen, tehát az történik, hogy ugye az orr és a szájüreg az összeköttetésben van egymással itt hátul, és az ízlelő meg szagló receptorok ott is nagyon nagy számban megjelennek, és a szagló receptorok azok sokkal intenzívebben érzékelnek mindent igazából. Úgyhogy azt mondják kutatások, hogy a brit tudósok, hogy az ízlelésünknek a 60%-a az a szaglásból származik. Ugye becsukott orral, tehát mondjuk, hogyha náthásak vagyunk, és nem érzünk szagokat, akkor majdnem, hogy csak az édes, esetleg a sós, vagy a csípős ízt éreznénk, de egyéb ízjegyeket nem. És a szaglás az, ami feléleszti ezeket az összekötő részen lévő más ilyen íz- meg aromareceptorokat, amiktől egy ilyen sokkal komplexebb élményt tudunk megtapasztalni, úgyhogy egyrészt mindig szagoljatok meg mindent, mielőtt megkóstoljátok, mert már azzal tudjátok aktivizálni, másrészt orron át kell lélegezni, és akár így nyitogatni a szánkat, meg tényleg mindenhova a csokit eljuttatni a szánkban, szájpadlásra, oldalra, alulra, fölülre, mindenhova, hogy minden ilyen kis receptor aktivizálódni tudjon, és tudja nekünk szállítani az információkat arra, hogy milyen ízjegyeket érez. Úgyhogy most a kóstolás lesz ugye az utolsó, ami már félig megcsináltátok, de hogy most próbáljátok meg akkor
a teljes élményt, úgyhogy megszagoljátok. Jó, ha még megvan, akkor, de megszagoltad? Szagold meg. Viktor, egyből. De amúgy az előbb már megszagoltam, és tényleg nagyon működött ez a dolog. Ez valami sós. Ez egy sós tejcsokoládé, tanzániai kakaóból, ez ami a Gergőnél volt, a Csokokádnak ez a tanzániai tejcsoki. Ugye 60%-os tejcsoki, tehát ez egy dark milk kategóriába tartozik, magas kakaótartalmú tejcsoki. Az érdekessége a receptúrájának az az, hogy a 60%, erről még egyébként nem beszéltünk, és lehet, hogy ezt érdemes lenne elmondani, hogy mi ez a százalék, vagy hogy mik ezek az arányok. Egy 70%-os étcsokin tök egyszerűen el lehet magyarázni, a 70%-os étcsokiban 70% a kakaó massza és a kakaóvaj összessége, és a 30% pedig a cukor. És akkor itt a tejcsokinál ugye még egy plusz extra hozzávaló van, ez a tejpor, teljes tejpor, és itt úgy néz ki ez a százalékos arány, hogy a 60% kakaó massza és kakaóvaj, melletti 40%-on ebben az esetben, tehát ez nem minden csokira így igaz, de itt tudom konkrétan a receptúrát, hogy itt fele-fele, tehát 20% a tejpor és 20% a cukor. Szóval, hogyha kiszámoljátok, akkor ugye, ha nem lenne benne a tejpor, akkor ez egy 80%-os étcsokinak megfelelő cukortartalmú csokoládé. Szóval, hogy igazából kevesebb cukor van ebben, mint nekik a 70%-os étcsokiukban. Szóval ezért is én nagyon szeretem ezeket a dark milkeket, mert így, hogyha megérti az ember ezt az arányszámot, akkor már így úgymond bűntudat nélkül, bár én nem szeretem amúgy a bűntudatot ide kötni soha a csoki fogyasztáshoz, de tudom, hogy sok embernél ez egy ilyen probléma, hogy nem eszem tejcsokit, mert abban nagyon sok a cukor. Nem mindig. Tehát, hogy érdemes a magasabb kakaótartalmú tejcsokikat akkor kipróbálni, mert vannak olyanok, amikben kevesebb a cukor, mint egy 70%-os étcsokiban. Úgyhogy szerintem ez mindenképpen, és ugye ebben még egy kicsi Maldon só is van, és ugye a só az nagyon-nagyon jól kihozza az ízeket, tehát az édes ízt felerősíti, meg egyébként is ugye ízfokozó, tehát hogy nem is tudom, hogy mennyire igazából fűszer, hanem egy ízfokozó, tehát az összes ízt felerősíti, és kicsit az édességet megkontrasztolja, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon jó kombináció, igazából szerintem ez egy ilyen szuper, ilyen sós karamell ízvilágú csokoládé. Is volt. Igen. Nagyon finom. Végig megyünk akkor a következőn így egy ilyen lépésről lépésre? Jó, hát most végül minden ilyen mi is ti is a tejcsokit kóstoltatok, akkor szerintem még menjünk vissza a fehérre, mert azután durva lesz az ét. A fehér csoki az most egy ízesített, igen, bátorítak, hogy sorrendben. Ennél mondjuk tényleg nem annyira... Nem, mert ez már ráadásul itt volt az ölünkbe egy ideje. Ezen azért. Ugye ez egy ízesített fehér csoki, ez a Fjak norvég készítőnek a kicsit ilyen húsvéti tematikájú répatorta íz. Kicsit. Tehát répa és különböző fahéjak vannak, répa és különböző fűszerek vannak benne, fahéj, gyömbér, citromhéj. Gyömbér is. És ami az érdekessége, mert tudom, hogy te nagyon szereted a fehér csokit, itt jelezted is, hogy remélted, hogy hozta, hogy azért fehér csoki és fehér csoki között is van különbség. Ugye élelmiszeripari szabályozás, vagy élelmiszerkönyvi szabályozás mondja ki, hogy hány százalék kakaótartalmú kell, hogy legyen egy termék ahhoz, hogy csokoládénak hívhassuk. Hogyha nem éri el ezt a százalékot, akkor nem írhatják rá hivatalosan azt, hogy csokoládé, hanem nem tudom, csokoládés ízű, vagy valamilyen más elnevezést kell használni. Ugye, mint a kakaós étbevonó, vagy tejbevonó, ugye ott is az sem csokoládé. Az összetétele miatt. És a fehér csokoládénál ez 20%. Tehát minimum 20% kell, hogy legyen a kakaóvaj tartalma egy fehér csokinak. És a fehér csoki az egy csoki. Ugyanis ugye kakaóvaj az alapja, ami a kakaóbabnak a felét teszi ki, az egyik legfontosabb, legdrágább része a kakaó alapanyagnak.
és ehhez kerül cukor és tejpor. Az alaprecept az ez, tehát ugye azért fehér, vagy hát inkább ilyen elefántcsont, vagy ilyen bés színű, mert a kakaóbabnak az összetevőit ketté választják, kakaó masszára és kakaóvajra, és a fehér csokiba csak a kakaóvaj kerül bele, a massza nem. Tehát a barna szín ezért hiányzik belőle, mert a massza a barna, a kakaóvaj meg egy ilyen sárgás színű olaj tulajdonképpen, és a fehér csokinak ez az alapja. Egyébként 1930-as években készült az első fehér csokoládé, szóval viszonylag egy új keletű találmány. Mondjuk tejcsoki is csak az 1800-as évek végén, úgyhogy még az is elég új. És az minek köszönhető, hogy egyébként a fehér csokikat tényleg általában fehérként vesszük, és ugye ez meg sárgás. Tehát, hát most itt biztos, hogy a répa meg a fűszereknek a színe is, tehát az biztos, hogy az befolyásoló tényező. De általában a bolti fehér csokik is inkább ez a sárgásabb színű árnyalat, és ki tud fehéredni, hogyha a nap éri, akkor kifakul, és akkor tényleg fehér színű, de az inkább a kakaóvaj kicsapódás miatt van, tehát ott a meleg vagy a fény hatására történik egy ilyen optikai változás. Na és akkor a 20%, amit mondjuk, ha egy bolti fehér csokit veszel, akkor vannak 20%-osak, meg mondjuk 28, azt hiszem talán így az átlag, és körülbelül annál magasabbra nem szoktak menni. Ez itt 35. Jó, hát igen, összehasonlíthatatlan is. Egy szóval visszaadom neked, az egyik legnagyobb különbség szerintem a tömegtermelt fehér csokik és a craft fehér csokik között, hogy annyival magasabb a kakaóvaj tartalom, hogy az már egy jelentős ízbeli, meg állagbeli különbséget is eredményez. Ugye nyilván, hogyha az egyik eleme az megnövekszik, tehát mondjuk magasabb a kakaóvaj aránya, akkor az azt hozza magával, hogy a cukor aránya viszont kevesebb lesz. Tehát sokkal kevésbé édesek, nem ennyire gely, nem ragad össze az ember szája tőle. És legtöbbször ezekbe vaníliát sem tesznek, hanem a natur kakaóvajnak a sajátos ízvilágát hagyják kibontakozni. Most ebben az esetben ugye ez egy ízesített csoki, tehát itt azt nem fogjuk feltétlenül kiérezni. Bár én zsűrizésnél kóstoltam olyan ízesített fehér csokikat, ahol abszolút érződött, hogy az egy területszelektált kakaóvajból készült, tehát hogy így mégis így kiegészítőleg ott volt a kakaóvajnak is az íze. Szóval ezt is érdemes így összehasonlítgatni, mert most már léteznek olyan készítők, akik mondjuk kifejezetten egy területről származó kakaóvajjal dolgoznak, és akkor mondjuk egy perui, vagy egy ekvadori, vagy egy madagaszkári kakaóvajból készült fehér csoki egészen más jellegű, vagy ízű lesz, úgyhogy én mindenkit arra bátorítok, hogy adjon egy esélyt még a fehér csokiknak, te is remélem, hogy fel fogod fedezni ezeket. Mi lesz a és következő? akkor a tejcsoki már megvolt, és akkor van egy izgi egy csokink, ami a Cosmic Dealer francia készítőnek a csokia, ez kókusszal és cikóriával készült, és ez egy ugye datolja cukorral édesítik, tehát ez is például egy ilyen érdekes újdonság az ilyen kicsit egészségtudatosabb csoki készítőknél elég gyakran előfordul, hogy nem nátcukorral vagy sima kristálycukorral édesítenek, hanem valamilyen alternatívával, akár ugye létezik a juharcukor, amit már egy korábbi adásban említettünk, de például a datolja cukor, az kifejezetten egy ilyen új trend. Annak szerintem egyébként az íze egy kicsit erősen befolyásolja a csokinak az ízét. Még a másik, ami ilyen a kókuszvirágcukor, annak is egy nagyon erőteljes, ilyen melaszos, karamelles ízjegye van, ami nagyon dominálni tudja a csokinak az ízét. Ez például lassabban olvad. A textúrában is ugye máshogy viselkedik, annak van egy rost tartalma a datojának, vagy a datoja cukornak. Igen, szemcsésebb jóval az eddigiekhez képest. Igen, úgyhogy ízben is, textúrában is egy érdekes tapasztalás, vagy élmény lehet, hogyha nem a hagyományos cukorral van ízesítve, és
még azt kell tudni ugye erről a márkáról, hogy ők pörköletlen kakaóbabbal dolgoznak. Nyers, nincs igazából hivatalos szabályzás arra, hogy mit lehet nyersnek hívni, és ezt így az iparágon belül nagyon változatosan kezelik, hogy ki mit ír rá a csomagolásra, mert én úgy tudom, hogy elméletileg a nagyon kemény vonalas nyers pártiaknál valami 42 fok fölé soha nem mehet az adott termék. Most már csak a kakaóbabok fermentálása során bőven magasabb hőmérséklet alakul ki a kakaóbabokban. Tehát, hogyha azt nem lehetséges azt is kontrollálni, akkor teljesen más ízügyek jönnek majd létre, de erről így nincs információ, úgyhogy ezt nem tudom. Egyébként itt írják is, hogy bitter is beautiful. Ez például egy nagyon érdekes, mert hogy ugye nem feltétlenül az egy előnyös dolog, hogy keserű, de én el tudom képzelni, hogy ennek azért inkább ilyen marketing célja van, hogy az emberekkel megszerettessék a magasabb kakaótartalmú, kicsit úgymond, én ezeket kicsit ilyen természetközeli csokiknak tartom, hogy... Igen, nekik az egyik ugye mondásuk is, hogy who should destroy sugar. Igen. Tehát, hogy ők ők szeretnék azt promotálni, hogy ebből mondjuk nem eszel meg egy egész táblát, ebből csak amikor ilyen cukor vágy tör rád, akkor ebből megeszel egy 2-3 kockát, és akkor ezzel le tudod csillapítani ezt a kitörést. És hogy nem a cukor a hangsúlyos a receptúrájukban, ugye kevés, tehát egyrészt nem nátszukorral dolgoznak, hanem datoljacukorral, és az is annak a mennyisége is kevesebb. Nem tudom, van amelyikre rá is van írva, hogy hány gram összesen, úgyhogy... Igen, van amilyen 5 gram cukor alatti a kisebb kockáig. Igen, a kis kockáknak. Úgyhogy igen. Szerintem menjünk. A végére maradtam itt, te már itt lelőtted az elején a poént. Kóstoljátok meg most a világ legdrágább csokoládéját. Nagyon szívesen. De hát ez ugyanaz. Ez ugyanaz, igen. Én most nem fogok, mert nem tudok beszélni. Viszont megmutatom, mert ez nálam van. Ez a Toak, ez egy ekvádori márka, és 2020-ban nekem volt szerencsém Amsterdamban a Csokol Fesztiválon egy ilyen VIP kóstolón részt venni, amit az alapító James Lacombe tartott, és nagyon szkeptikusan mentem oda, mert hogy hát nyilván addigra már ez akkoriban jött ki, hogy ez a világ legdrágább csokoládéja, azt hiszem, hogy valami $200 volt már akkor is egy ilyen 50 grammos tábla. Ez ugye nem az, ezek ilyen kis kockák, mert azóta így szélesedett a termékpalettájuk, de hogy az eredeti signature termékük az egy ilyen faragott, fadobozos kis tábla csoki volt, és hát én is úgy mentem oda, hogy hát mit tudhat ez ennyi pénzért, és nagyon érdekes volt az egész történetüket meghallgatni, hogy egyébként egy első erdővédelmi projekt részeként jött létre, tehát hogy abszolút egy ilyen környezetvédelmi indítatásból alakították meg ezt a céget, és egy elveszett kakaófajtát élesztettek újra tulajdonképpen, összesen 9 fát találtak abból a régi ősi fajtából, amit egy ilyen vírus vagy betegség kiírtott az 1900-es években. És mi most ezt kóstoltuk? Már? És most ti megkóstoltátok, igen. Az újraélet. És ők nagyon érdekesen viszonyulnak, tehát itt is például ez a 2019-es esős évszakbeli szüret, tehát hogy így nagyon specifikusan ráírják a csokoládéikra, hogy nem csak az, hogy honnan származik, melyik ugye nekik a saját farmjaik, hanem hogy melyik évjárat, és annak melyik szürete, és ezeknek más és más íze van, illetve ők sokat foglalkoznak ilyen mindenféle hordóban érleléssel is, tehát mindenféle alkoholos hordókban érlelik a csokoládét, és ennek az íze is így meg tud jelenni az egyes termékekből. Úgy szerintem ez egy nagyon izgalmas terület, és én szerintem abszolút van létjogosultsága egy ilyen prémium terméknek is a piacon. Nyilván
nem feltétlenül azt az 50 grammos csokit fizeti ki, aki megvesz egy ilyen csokit, hanem az egész története, tehát ezért is azért nekik a storytelling is egy nagyon nagy erősségük. Szerintem érdemes megismerni a márkát, meg ez egyébként szerintem igaz az összes többi craft csokira is, hogy onnantól kezdve, hogy megismerjük a készítőt, meg az ő történetét, már is egy sokkal nagyobb értéke van annak az adott csokoládénak, amit megkóstolunk, és akkor már nem fogjuk megkérdőjelezni, hogy miért kerül annyival többe, mint a bolti tömegtermékek. Köszönjük szépen. El tudnád akkor nagyon röviden mondani, hogy mik a csokoládé kóstolás lépései? Jó. Szóval akkor elmondanám neked röviden, hogy kóstoljunk csokoládét. Először is nézd meg a csokit, aztán tört ketté, és hallgassd meg, hogy milyen hangot ad, mennyire élesen pattanik. Utána tapintsd meg, és nézd meg, hogy a felülete mennyire sejmes, mennyire egyenletes. Aztán szagold meg, ez nagyon fontos, és csak utána vedd a szádba, és aztán pedig nagyon türelmesnek kell lenni, és hagyd, hogy teljesen elolvadjon. Élvezd ki az ízeket. Tehát fontos, hogy ne rágd. Egy picit amúgy lehet rágni, de ne nyeld le. Ez a fej, ez egy ilyen gígyet. Köszönjük szépen Lilla, meg Dia és Viktor. Nagyon hasznos kis podcast volt, köszönjük szépen. Hogyha tetszett nektek, akkor kövessétek be a csatornát, illetve a Lillának is van a Lilla Kakaó nagykövet, különböző social felületein, Instagramon és YouTube-on is csatornán, illetve a csokikat azokat megtaláljátok az Édesvárosnál, és találkozunk nem sokára a következő podcastben. Sziasztok! Köszönjük, sziasztok!